Üdvözlöm a Kölcsei Televízió nézőit! A mai weekendben horgászunk, adományt gyűjtünk, zenélünk és nevetünk. Kezdjük is ez utóbbival. A hosszú hónapok óta tartó online oktatás a maga nehézségei mellett azért humoros szituációkat is eredményezett. Ezekből gyűjtött össze és hozott el néhányat Viraszkó Szilvia, aki egyébként kolléganőnk, másrészt pedig a Vasvári Pál Gimnázium orosz-angol szakos tanára. Úgyhogy most, mint pedagógus jöttél itt ebbe a műsorba, Szilvi, hát most már elég bő tapasztalatotok van az online oktatásról, ugye? Majd egy éves múlttal rendelkeztek. Igen, sajnos. Sajnos mindenféle tapasztalataink vannak. Nevetünk, de azt mondom, hogy sokszor leginkább kínunkban nevetünk ezeken a szituációkon, amik megtörténnek velünk, illetve a gyerekekkel. Én azt mondom, hogy én nagyon nem szeretem ezt az online oktatást. Sokkal kevésbé hatékony, mint hogyha ott lennénk a tanteremben. És én úgy gondolom, hogy a gyerekeknek is ez a véleménye. Nyilván van összehasonlítási alapunk, például a 12-esekkel januárban be tudtunk már menni egy pár konzultációra, és a gyerekek maguk csodálkoztak, hogy úristen tanárnő, mennyivel gyorsabban haladunk, mennyi mindent megcsináltunk itt egy óra alatt, mint a képernyőn keresztül. Hát a felét sem tudjuk elvégezni, én úgy gondolom, ha bár tényleg mindent megteszünk. Sokan azt mondják, hogy azért jó pár hónap lemaradásban vannak, főleg a kisebbek, az általános iskolások, vagy aki még csak most kezdi az oktatást, mondjuk az elsősök, de hát azért középiskolában is gondolom, hogy főleg az érettségre készülők egy kicsit be vannak pánikolva. Azért mondhatjuk azt, hogy te Nyíregyháza egyik elit gimnáziumában tanítasz, tehát itt szorgalmasok a diákok, valószínűleg igyekeznek még így is helytállni, de azért gondolom, hogy előfordulnak itt is furcsaságok. Mik voltak a legkülönlegesebbek? Inkább azt mondanám, hogy nem egyformák a diákok. A 12-esek tényleg szívüket, lelküket beleteszik. Én úgy gondolom, hogy mindenki a képességei felül próbál teljesíteni, és csinálni, amit az ember ad nekik, meg amit mond nekik. És ugyanígy vannak azok is, akik előrehozott érettségit fognak tenni, mert 10-es, 11-es tanítványaink is vannak, akik például nyelvből előrehozottan érettségiznek majd már az idén. Na de hát azért megtörténik minden. Megtörténik minden. És nincs olyan nap gyakorlatilag, hogy ne történne egy jópofa sztori, amin az ember tényleg kínjába nevet. Tudod, amikor mondjuk valaki, ez a klasszikus, hogy elkésik óráról, és akkor meghalt a nagymamámát, kellett kísérni a vakembert, és vannak mindenféle ilyen blödségek. Na most mi az, ami az online térben előjön? Igen, hát vannak kedvenceim. Például volt ilyen, hogy mondta a gyerek, hogy azért nem volt órán, mert zárlatos volt a konnektor. A konnektor, tehát mondtam, hogy akkor kellett volna keresni egy másikat, mert nyilván van több konnektor is. Aztán volt ilyen, hogy feleltetek szóval elég sokat nyilván nyelvből, szerintem ez nagyon fontos, hogy beszéljünk. Sokat feleltetek szóval, és akkor mondja az egyik kisfiú, hogy tanárnő, én nem tudok felelni, hát én nekem csak 13%-on van a telefonom. Na, és mi akadályoz meg abban, hogy akkor feltöltsed? Hát messze van a konnektor. Hát jó, mondom, akkor várok, amíg odamész és feltöltöd. Tehát ilyen is van. Hát próbálkoznak. Próbálkoznak, gondolom, mindennel. És fölbírnak kelni? Mert azért ilyenkor megváltozik a bioritmus is. Nem mindenki bír fölkelni, nyilván az okát nem kérdezem meg, de van az egyik csoportban egy kedvenc Áronunk, aki 11-es, és azzal szoktam kezdeni ebben a csoportban az órát, hogy Áron nincs itt, ébressze föl valaki Áront, de amikor nagyon megunom, akkor én hívom föl Áront, hogy hol vagy. Áron, már a 100. alkalom, hogy nem jössz be órára, és hol vagy. Elaludtam, tanárnő. Egyébként ugyanúgy meg lehet bukni esetleg, hogyha valaki ezeket az órákat nem látogatja? Hát természetesen igazolatlan órát lehet kapni. Igazolatlan órát lehet kapni, és nyilván, hogyha van órai feladat, vagy nem tudom feleltetni, akkor is nyilván, ha nem teljesíti azt, amit kér az ember tőle, akkor egyes lehet kapni, ugyanúgy, mint hogyha ott ülne órán. Azt mondják, hogy ha az ember home office-ban van, akkor ugyanúgy öltözön föl, sminkelje ki magát, tehát tényleg ne pizsamában, nem tudom, 5 hete mosatlan hajjal üljön a kamera elé. Te milyennek látod a diákjaidat, és te mennyire igyekszel mondjuk ugyanígy ilyen szép smink, talpik sminkben órát kezdeni? Talpik sminkben nem ülök. A gyerekek sem,
De az én egyik nagy fájdalmam az, hogy gyakorlatilag nem látom a diákokat. Aha, nem kapcsolják be a kamerát? Mert nem kapcsolják be a kamerát, éppen azért, mert így áll a hajam, úgy áll a hajam, nincs rajtam smink, stb. De volt olyan, hogy feleltettem, és akkor nézem, hogy a kislány, hogy valami olyan furcsa ezen a kislányon, hogy nem tudtam először, nem jöttem rá, hogy mi, és aztán rájöttem, hogy ült ugyan, de az ágyban, és a paplannal volt betakarózva, és úgy felelt a paplan alatt ez a drága gyermek. Szilvi, köszönjük szépen, és arról már nem is beszéltünk, amíg apukák sörrel, meg alsónadrágba átsétálnak a gyerek mögött, és mindenféle családi perpartvarnak is tanúi lehetnek a tanárok, szerintem erről lehet, hogy még a következő években érdekes, vicces könyvek is születnek. Valószínű, de reméljük, hogy már nem sokáig kell ezt kibírnunk. Így legyen, köszönöm szépen. Én is köszönöm. Kedves nézők, nem csak az oktatás folyik online, a jelenlegi helyzetben interjúkat is készíthetünk ebben a formában. Itt történt például a most következő Liszt Ferenc díjas Talamba együttes vezetőjével is. Ferenc díjas lett a Talamba együttes, hát először is nyilván gratulálunk. Mesélj egy picit a kezdetekről, hogyha visszagondolsz a Talamba születésére, ugye már több mint 20 éve dolgoztok ti. Gondoltátok valaha, hogy ti Liszt Ferenc díjasok lesztek? Hát igen, az az igazság, hogy 99-ben, amikor együtt tanultunk, és akkor is találkoztunk, ugye Debrecenben mindannyian ott tanultunk a Liszt Ferenc Zeneművészeti Főiskolán, mint ütőhangszeres hallgatók. És hát kamarazenei órákon találkoztunk mi legfőképpen együtt így, akkor még többen. És kicsit többet szerettünk volna, mint a kötelező kamarazenei óra szám, hanem szerettünk együtt játszani, szerettünk kreatívan gondolkodni, illetve azt vettük észre már a kezdetek kezdetén, hogy az emberek nem csak Magyarországon, hanem külföldön is azt hiszik, hogy a ütőhangszerek azok dobok, meg cintányérok, meg ilyesmi, és hogy azok a ütősök, akik ott leghátul ülnek egész koncerten, néha felállnak, összecsapják a cintányérüket, aztán leülnek. Na most ehhez képest mi ugyanúgy a Zeneakadémián mindent megtanultunk, amit egy hegedű művész, amit egy zongora művész, ugyanúgy összhangzattan tanultunk, ugyanúgy zeneirodalmat, szolfést, minden. És kicsit azt éreztük, hogy ezt a hangszert talán, hát talán a zeneszerzők is úgy kezelték, hogy inkább csak kiegészítő szerepet adtak nekik a szimfonikus költeményektől kezdve a szimfonikus zeneirodalomban, vagy az operákban is. És mi egy kicsit arra gondoltunk, hogy mi lenne, hogyha a szólisztikus oldalát is megmutatnák ennek a csodálatos világnak, hiszen nem csak dobok és cintányérok vannak, mint ahogy mondtam, hanem több ezer, akár 5000 ütőhangszer is létezik a világon, aminek a fele dallamot játszó hangszer. Tehát mi ugyanúgy tudunk Bachot játszani, Lisztet játszani, akármilyen tényleg Bach fúgákat, bármit tudunk játszani ezeken a hangszereken, és ezt az emberek nem nagyon tudják, valahogy még nincs benne a köztudatban. És ezért kezdtünk el mi ilyenekkel foglalkozni ezelőtt, hát most már ez a 22. év, még Debrecenbe főiskolásként persze először, megpróbáltuk ennek a vidámabb oldalát megmutatni, ugye akkor még hangszereink sem nagyon voltak, tehát volt, amikor kukákon játszottunk, volt, amikor műanyaghordókon játszottunk, volt, amikor seprűkön játszottunk, tehát mindig a kicsit a humorosabb oldalát is megfogtuk ennek az egész történetnek, hogy minél több emberhez eljusson. De mellette a koncerteken mindig belecsempésztük a klasszikus dolgokat, a kortárs ütőhangszeres irodalmat is. Ezáltal megszerettettük a kicsit nehezebben emészhető zenéket is a közönségünkkel. Az, hogy gondoltuk-e volna, hogy mondjuk 20 év után, vagy 21 év után Liszt-díjat kap a Talamba, hát azt hiszem, hogy a legmerészebb álmainkban sem jutott eszünkbe. És ezt azért is mondom, mert az ütőhangszeres művészeket nagyon ritkán díjazzák, mert pont amit mondtam neked, hogy nem igazán
van köztudatban még a mai napig sem, hogy ezek ugyanúgy szolisztikus hangszerek is lehetnek, mint akármelyik másik klasszikus hangszer. Csak ugye maga a hangszernek a megszólalása, meg megszólaltatása nagyon sokrétű, nagyon sok mindenhez kell érteni ahhoz, hogy marimbázni is tudjál, de mondjuk afrikai zenéhez is konnyítsál valamit, vagy a világ bármely pontjára ledobnak egy helikopterre, akkor mégis tudjál valamit ahhoz a kultúrához is konyítani. Tehát egy igazi egész életet felölelő tanulásról van szó, és hát az elmúlt 21 évben azért a talamban rengeteg mindent tett le az asztalra azért, hogy tényleg úgy érezzük most, hogy meg is érdemeltük ezt a díjat, tehát nem mondanám azt, hogy nem gondoltunk ezelőtt pár évvel arra, hogy esetleg eljött az ideje annak, hogy a sok-sok minden után esetleg komolyabb díjjal is jutalmazzák az együttest, de ettől függetlenül hát egy ilyen díj egy óriási örömet jelent a művészek életébe, és egy picit, mint ahogy mondtam az elején, talán úgy is érezzük, hogy az egész ütőhangszeres szakmának is szól ez a díj, amit most a talamba kapott, úgyhogy nagyon-nagyon boldogok vagyunk. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Without you, my friend, and I tell you all about it when I see you again. Azért a Talamba neve bárhol felmerült szerintem eddig az országban, legyen az egy nagyváros vagy egy kisebb település, a Talambát mindenhol szerették, és most ez a Liszt díj, ez egyfajta szakmai elismerés. Melyik a fontosabb nektek, a szakmai díj vagy a közönség ilyen mérhetetlen nagy szeretete? Azt kell, hogy mondjam, hogy alapvetően ugye mi az elmúlt 21 évben mindig úgy állítottuk össze a műsorainkat, és úgy próbáltunk gondolkodni, hogy alapvetően a szakmaiságunkat is megmutassuk, de szerettünk volna szórakoztatni. Tehát a gyerekeket nagyon fontosnak tartottuk, hogy mindig tájékoztassuk arról, hogy mik is azok az ütőhangszerek, hogy bizony a két összeütött kis akármi fadarab vagy kőtől el lehet jutni tényleg a legmodernebb és legbonyolultabb hangszerekig. Nagyon fontos az, hogy a közönségnek kedvezzünk. Az, hogy az elmúlt 21 évben ugyan voltak díjaink, szakmai díjaink, mert Artisus díjas is a Talamba, ami ugye a szerzőjogvédő iroda ítél oda minden évben a megfelelő helyre, illetve több város kitüntetését is magunkénak tudhatjuk, illetve a nemzetközi versenyeken is azért számtalanszor megmérettük magunkat szép eredménnyel, gondolok itt New Yorktól egészen Szentpétervárig, de országos versenyeket is említhetnék. Alapvetően nagyon-nagyon jó érzés az, hogy a sok-sok minden után a szakma is egy ekkora magas kitüntetéssel illetett bennünket, de alapvetően mindig arra fogunk törekedni, hogy a tőlünk tehető legmagasabb szakmai színvonalon játszunk, legyen az tényleg egy kis gyerekkoncert a legkisebb faluba, vagy legyen az a Művészetek Palotája nagy terme, vagy akár a Kármegyóval. Van még bennetek félsz? Mert most egy kicsit úgy éreztem, amikor beszélgettünk, hogy az elején volt azért. Van még? Természetesen óriási ötletelésben vagyunk folyamatosan. Szoktam azt mondani, hogy mi szerelmesek vagyunk egy kicsit abban, amit művelünk, tehát egyfolytában ezen járra veszünk. De nyugtass meg, hogy ebben a nagyon szörnyű helyzetben azért tudtok valamennyit a Talambával foglalkozni, és nem csak lakást festetek, mint ahogy látom te is. Igen, mindenkinek meg kellett egy picit tanulnia most ezt, amennyire lehet túlélni ezt az időszakot. Készülünk, ma is megyünk este be próbálni, mert vannak azért olyan kötelezettségeink, amit előbb-utóbb remélhetőleg minél hamarabb teljesíteni tudunk. Úgyhogy a Talambával való foglalkozás, meg a próbák ilyen szempontból azért működnek, de nem teljesen úgy, mint ahogy békeidőben megszokott tőlünk. De igyekszünk.
Ígértem önöknek adománygyűjtést is a műsor elején. Már több mint 10 éve találkozhatunk télen a motoros Mikulás felvonulással, amelyhez mindig kapcsolódik egy gyűjtés is. Ezt azonban nem csak télen végzi a Nyíregy Bikers motoros alapítvány, hanem egész évben. Erről beszélgetünk a következő percekben Borbé Szabinával. Szia, Szabina! Jó estét, szia! Nem motorral jöttél, ugye? Nem, én nem motorral jöttem. Viszont ennek az alapítványnak te egy szuper önkéntese vagy, egy szuper segítője, és gyakorlatilag én azt gondolom, hogy tökéletesen szimbolizálod most azt a folyamatot, amelyet tulajdonképpen most el is mesélsz nekünk. Tehát úgy döntöttetek, hogy ha már megvan ez a népszerűség a Mikulás alkalmával, akkor talán itt a húsvéti nyuszi kapcsán is föl lehet hívni a figyelmet az állatkákra. Ez így van, a nyíregyi motorosok már több mint 12 éve próbálják felhívni arra a figyelmet, hogy télen segítsenek a kórházban fekvő gyermekek számára egy kis örömet szerezni. Olyankor általában játékokat, édességeket, tisztálkodószereket gyűjtöttek. Viszont azt sokan nem tudják, hogy már nyáron lesz a második éve, hogy a Nyíregy Bikers motoros alapítvány megalakult. És ennek keretében egész évben a motorosok csendben, de segítenek a rászoruló embereken, és egy jó ideje már az állatokon is. Én körülbelül egy éve csatlakoztam hozzájuk, és mivel hogy azt látjuk a médiában is, hogy egyre inkább felkapottabb az állatvédelem témája, ezért úgy gondoltuk, hogy mi is támogatjuk helyi szinten az állatvédőket, az önkéntes állatvédőket és a különböző szervezeteket is. Most elsősorban a kisebbekre fókuszálunk, és mivel hogy a Nyíregy Bikers motoros alapítványnak a hatásköre megyei szintű, ezért úgy gondoltuk, hogy ha már egyszer sikerült egy nagyobb gyűjtést szerveznünk egy egyébként elég ismeretlen hölgy számára, akinek egy saját állatvédő egyesülete van, akkor ez kinőhetné magát egy kicsit nagyobb is, és a mostani projektünk az egy egész éves projekt, amelyben elsősorban a kisebbeket támogatjuk. És egyébként hogyan találtok rá ezekre lehet, hogy számunkra ismeretlen hősökre tulajdonképpen, akik nagyon sok állaton segítenek? Igen, akik állatbarátok, úgy, mint például az alapítvány elnöke Malakuci Róbert, illetve én is nagy állatbarát vagyunk, nekünk nagyon sok ilyen oldal be van lájkolva a közösségi oldalom, illetve nagyon sok állatvédőnek a posztját látjuk. Ezek alapján jutottunk el hozzájuk, illetve egy posztunk is volt korábban, amelyben arra kértük az oldalunk követőit, hogy segítsenek összegyűjteni a Szabolcs megyei állatvédőket, amiben nagyon-nagyon sok segítséget kaptunk, így egy egész listánk gyűlt össze, Petneháza, Nyírmada, Vásárosnamény és nagyon különböző kisebb és nagyobb helységekről, hogy ahonnan jelezték, hogy itt vannak állatvédők, itt egyesület van, itt menhely van, és tulajdonképpen lett egy listánk, és havonta kiválasztunk 2 vagy 3 olyan szervezetet, vagy önkéntes állatvédőt, akit mi kicsit így a szárnyaink alá veszünk, népszerűsítjük, és igyekszünk hírüket vinni, támogatni őket, és tulajdonképpen az még a nagyobb célunk, hogy megyei szinten támogassuk a megyei állatvédőket. Azok, akik most látják ezt a műsort, hogyan tudnak nektek segíteni, vagy mivel tudnak segíteni? Javasoljuk, hogy kövessék be a Nyíregy Bikers motoros alapítványnak a közösségi oldalát. Ott majdnem napi szinten tájékoztatjuk a követőinket arról, hogy mikor kinek gyűjtünk. Most az a tervünk erre az évre, hogy minden hónapban 2 vagy 3 jelöltünket támogatjuk. Vannak különböző gyűjtőpontjaink Nyíregyházán, megyei szinten még nincsenek, de reméljük, hogy lesznek. Ezekre a gyűjtőpontokra személyesen elvihetik az adományaikat. Az adományok listája szintén megtalálható az oldalunkon, illetve lehet online is rendelni, már aki szeretne, az megtalálja a címet, hogy hová tudja az online rendelését kérni kiszállításra, illetve természetesen akár személyesen is el lehet vinni, már a járványügyi szabályoknak megfelelően, és azokat a szabályokat betartva, akár személyesen is találkozhatnak az éppen aktuális havi jelöltjeinkkel. Hogyha jól tudom, akkor állatboltok, biobolt, igen, állateledelboltok, motorosboltokban lehet ezeket leadni, de tényleg azt javaslom, hogy a Nyíregy Bikers oldalát figyeljék, kövessék, és hát akkor reméljük. Úgy tudom, hogy van például egy hölgy, aki
aki évek óta rengeteg kutyának az ivartalanításában és a gondozásában vesz részt. Ő a havi jelöltetek egyébként? Igen. A márciusi jelölt? Igen, márciusban két jelöltünk van, az egyik Földi Andrea, ő már lassan 4 éve segíti a hátrányos helyzetű kutyusoknak az életét szebbé tenni, és a gazdáiknak is finoman elmagyarázni, hogy hogyan zajlik egy felelős állattartás. Őt az Állatbarát Alapítvány és egyéb nagyobb szervezetek is segítenek egyébként. A második jelöltünk pedig az Ibrányi, a Hangtalanokért Állatvédő Egyesület. Nekik van egy gyepmesteri telepük, amit ők üzemeltetnek, illetve külön van egy állatmenhelyük is. Nagyon-nagyon fiatalok, még nincsenek ők sem 2 évesek, úgyhogy adó 1%-ra sajnos ők sem jogosultak, viszont talán így egy kicsit többen megismerik őket és támogatják őket. Ez nagyon jó egyébként, mert tényleg az ember általában ugye a nagyokat ismeri, és nem tudja, hogy sokan tényleg ilyen magányos hősként próbálnak segíteni, és ezzel pedig azt gondolom, hogy tényleg egy nemes ügyet támogatunk, hogyha a kis állatkák életét szebbé tehetjük, illetve hát ahogy említetted, azért nem csak az állatok, hanem a gyerekek életére is, a mindennapjaik szebbétételére is koncentrálnak a motorosok egész évben. Úgyhogy balesetmentes motorozást, hamarosan itt a tavasz fel dübörögnek majd a motorok, és reméljük, hogy sokan csatlakoznak hozzátok. Köszönjük szépen. Köszönöm szépen a lehetőséget. Kedves nézőink, nem csak a motoros Mikulás felvonulásnak van nagy hagyománya, hanem a Nyírbátori Vasas Horgász Egyesületnek is, méghozzá 4 évtizedes. Maga az egyesület 40 évvel ezelőtt, 1981. február 22-én alakult, közel 81 fővel, azóta töretlenül működik. A legnagyobb mérföldkövek, mert ez egy ilyen kis csatornarendszerű kis tavacska volt, 2001-ben nyerte el a tó jelenlegi formáját, amikor egy önkormányzati pályázat kapcsán került egy kotrás, így 8,1 hektárra bővült, teljesen ki lett tisztítva a tó, nincsenek benne szigetek. Az átlag mélysége 1 méter 10-től 2 méter 20 centig, és teljesen kotrásnak köszönhetően az alja egyáltalán nem is szakos, csak néhány helyen, mondhatjuk így. Azért 40 év alatt gondolom rengeteg tag megfordult ebben az egyesületben. Így van. Jelen pillanatban 180 teljes jogú tag rendelkezik maga a Horgász Egyesület. Ezek a tagok nap mint nap járhatnak horgászni, mivel egész éves engedélyük van. Ezen kívül közel 500 pártoló tagunk van, de mondhatom azt, hogy a napi egyes taglétszám is folyamatosan bővül, tehát éves szinten 1400 fő jön hozzá napi egyel horgászni, plusz az ők családtagjai folytatnak horgászó tevékenységet. Ez esetleg betudható, ez a nagyon magas szám annak is, hogy különleges a tónak a víz összetétele, hiszen ha jól tudom, hogy ilyen tisztított termálvíz is folyik bele. Így van, így van. Ez is egy mérföldkő az életünkben, ugyanis mikor megnyitott a Sárkány Wellness fürdő, attól a pillanattól kezdve egy turbinán keresztül hűtött tiszta termálvíz folyik be a tóstrand felőli oldalán. Ez naponta 3 alkalommal folyik be. Ennek köszönhetően soha nem volt víz problémánk, tehát apadás minimális volt, tehát egész évben horgászható. És télen is egy nagyobb szakaszon ki van olvadva, hogy nem fagy be, elég sikeresen lehet horgászni, horgászt tevékenységet folytatni. Ugye azt még nem mondtuk ki, hogy egészen pontosan a szénaréti tóról beszélgetünk most. Ez a termálvíz, ez hogyan befolyásolja a tóban élő halakat? Én úgy gondolom, hogy a természetes élővilágot kicsit megnövelte. Én úgy gondolom, hogy ez a tisztított kicsit, azért nem mondom azt, hogy túlságosan meleg, meg nem is hideg, tehát egy ilyen langyos víz jön be. Én úgy gondolom, a csigák és a kisebb ilyen biológiai rákfajták elég jól szaporodhatnak magatóba. Ezért nyári időszakban inkább halas és kagylós jellegű etetőanyagokkal, csalikkal lehet nagyobb fogást elérni. Milyen halakat találhatunk meg ebben a tóban? Telepítés kezdődik. Nálunk 3 heti rendszerességgel 10 mázsapongy kerül telepítésre. Ha hajdúszoboszorogról hozzuk a halat, folyamatosan már több éven keresztül
és egészen októberig, ha az idő engedi, folyamatosan 3 hetente telepítjük. Ezt főként pontból áll, ugyanis Magyarországon megtiltották a nem invazív halaknak a telepítését. Itt értem a zamor, illetve a kárászra, tehát ez egyáltalán nem lehet a mi vízünkbe telepíteni. Ezért nagy részben pontyot, süllőt, illetve keszekféléket telepítünk rendszeresen. Ugye ez a telepítés nem csak arra jó, hogy a horgászoknak legyen mit kifogni, hanem azért a tó vizének minőségét is befolyásolja, tehát ilyen ökológiai hatása is van. Így van. Mondhatom azt, hogy nagyon sok horgászunk van, és nagyon sokan már afelé gondolkodnak, hogy nem, nyilván nem csak a konyhára horgásznak, hanem betartjuk ezt a catch and release-t, magyarul fog meg is enged vissza. Tehát nagyon szép állományunk van, mondhatom azt, több 10 kiló feletti példány pontból került kifogásra tavaly évbe is, illetve harcsából ilyen 50 kilós nagyságrendűek is kerültek kifogásra. Ugye ezt rólad lehet tudni, hogy te Erdélyből származol. Mikor fertőződtél meg a horgászat és a halak szeretetével? Én gyerekkoromban Szamos partjától nem messze születtem, laktam, és én nagypapám, tehát pici gyerekkorom óta, amióta az eszemet tudom, kis bambuszbottal jártunk horgászni. Én azóta folyamatosan horgászom, már mondhatom azt, hogy tavakon, de ha tehetem is kapok meg kívást, akkor folyóvizeken is horgászom. De nagypapámtól örököltem ezt a szép hobbit. Ja, ha jól tudom, akkor neked van egy fiad. Ő mennyire mozgolódik ebbe az irányba? Igen, 11 éves fiam van. Megmondom őszintén, a mai divatnak megfelelően érdekli, de most, ahogy szokott lenni a gyerekeknél, az ilyenkorú fiatal inkább az internet, a játékok jobban lekötik. De nyilván őt is érdekli a szabadidős tevékenység. Megyünk együtt, de nem nagyon rendszerességgel. Hát reméljük, hogy majd a későbbi időben jobban rákap ő is erre a horgászati tevékenységre. Egyébként neked mik a tapasztalataid? Melyik az a korosztály, amelyik már igazi horgász korosztálynak mondható? Én azt mondom, hogy a fiataloknál egy olyan 15 évtől kezdődően, de nem mondom azt, hogy kisebb korosztálynak horgászik, de onnantól kezdődik a baráti körök, több barát, aki horgászik, összejönnek. Nyilván most nem csak a horgászat, egy bográcsozás, egy beszélgetés. Főként én azt mondom, én úgy vagyok vele, hogy kimegyek horgászni, és egy át tud az ember szellemülni, át tudja rendezni gondolatait, egy kikapcsolódás, egy nagyon jó kikapcsolódás. Persze, mert hogyha vannak szép fogások, akkor még nagyobb öröm az egész. Azzal kezdtük a beszélgetést, hogy 40 éves az Egyesület. Legyen egy keretes zárás ennek a beszélgetésnek. Mi a következő 40 éveteknek a célja? Én úgy gondolom, hogy ezt, amit eddig megcsináltunk, ezt, amit eddig kialakítottunk, ezt szeretnénk folytatni. Én úgy gondolom, hogy maga az, ha minden ezen az úton halad tovább, akkor reméljük azt, hogy még 40 évet is kibír ez az Egyesület ezekkel a feltételekkel. Kedves nézőink, ennyi volt mára a Weekend, tartsanak velünk jövő héten is, amikor beszélgetünk majd a gyermekkönyvekről, de terítéken lesznek a húsvéti ételek is egészséges formában. Addig is vigyázzanak magukra, kellemes hétvégét kívánok kollégáim nevében is, viszontlátásra!